Na igen. A felvétel indul 3, 2, 1 és szóval László, hogy is volt ez a hal történet? Hogy kérek szépen, igen, hogy igen. csipant egyet, és nem csak az ember ereszkedett a felején, és csak tekertem, még tekertem, ereszkedett. Fogtam, meguntam, berántottam neki, és már rajta akadt a horgon, egy ilyen gyönyörű szép pont. De kihúztam, ilyen picike lett belőle. Aha. És még egy kérdés, mert ezen nagyon-nagyon gyorsan át tudod szaladni ezen a kifogásos történeten. Hogy amikor jelzett magának a műszer, Igen. akkor melyik lábbal indul? Mert ez is fontos. Igen. Szóval? Ilyenkor, mikor az ember jöttét, mindig jobb lábbal indul, Aha. ballal a féket visszakapcsolja, és jobban beránt, és akkor jobb kézzel kihúzhat, akkor szerencsélye. Értem. És el tudná nekünk ezt illusztrálni? Még egyszer, hogy is volt ez? Nem igazán, majd... De én el tudom magának illusztrálni, szóval. Lesz a vízbe! Szóval akkor így csippantott magának, és akkor hogy lépett oda? Ezt figyelj! Akcióban. Ne. Akcióban. Jó, rikord. Hatasztóról a túrotóról. 9. szó.